Már István László a mai sztár, ezt kevesen tudják rólad, hogy István is vagy. Igen, a személyigazolványomban Komár István László van bejegyezve, sőt, miután megszülettem, gyorsan elkereszteltek Istvánnak, és hozzátették még a második nem, és azután soha többé nem hívtak Istvánnak. De egyébként Elvis Aaron Presleynek hívják, úgyhogy ez is stimmel. Na hát ennyit akkor a sztárságról, ez bizonyára fel lehetne használni. Szóval egy mai sztár mögött egy régi sztár, a Skampoló együttes, akikkel már nagyon régóta nem dolgozol együtt. Mióta is? Körülbelül 15 éve szakadt meg a kapcsolat, 20 éve alakultunk, de tavaly augusztusban volt egy jubileumi koncertünk a Corvin moziban, és ezt követte a tegnapi Elvis bál, ahol szintén összejöttünk. Nem tudjuk, lehet, hogy egy év múlva megint, ez egy alkalmi kis társulásunk, a kedvünk van, kíváncsiak vagyunk egymásra is. Pedig nem olyan könnyű összehozni ezt a társaságot, ezt az együttest. Ha megengeded, akkor én oda mennék mindenkihez külön-külön. De Harmat Lászlót azt hiszem, hogy éppen most nem kell azért nagyon bemutatni, hiszen tegnap láttak téged a kedves nézők, ugye, mint... Igen, Rózsa Gyuri műsorában voltam a legelegben, zsűriztem egy mutatványt, egy bemutatót. Tehát abból is kiderül, kedves nézők, hogy Harmat László már nem bassgitár tart a kezében, ugye, az utóbbi években, hanem... Az utóbbi években hivatásos karate edző vagyok, Feketőves, és a magyarországi taekwondo irányzatnak vagyok a vezetője. Gyerekek? Már saját gyerek? Igen. Egy kislányom van, Anita. Én ezt mindenkitől meg fogom majd kérdezni, jó, készüljetek fel erre a kérdésre. Köszönöm szépen. A dobnál Tihanyi Gyula, te mivel foglalkozol mostanában? Én a zenekar feloszlása után a vendéglátóiparban dolgozom, oda pártoltam. Tehát végül is maradtál a műfajnál. Maradtam a műfajnál, igen. Köszönöm szépen. A legtöbbet Atkári Lajos utazott azért, hogy összejöjjön ugye a régi barátokkal. Honnan? Németországba jövök, Darmstadtból. És mit csinálsz ott? Hangszerkereskedéssel foglalkozom, és zenélek is mellette. Tehát végül is te se adtad fel azért teljesen nem, ezt a műfajt. Ezt nem lehet feladni. Így van. Hát a végén csattan az ostor, Faragó Judy is van, aki kettős minőségében is itt áll, ugye? Egyrészt, mint a legjobb magyar, vagy az egyik legjobb magyar rock'n'roll énekes, másrészt... Szóló gitáros. Igen, a másrészt az Elvis Klubnak a tiszteletbeli tagja, vagy elnöke vagyok. Hát az nem is mindegy. És mivel foglalkoztok ebben az Elvis Klubban, az elnökségben? Hát általában minden hónapban összeülünk ilyen különböző megbeszélésekre, rendes elnökségi üléseket tartunk. Minden viccnél. És ott találtátok ki többek között ezt a bált is. Igen, igen, ott jött össze. Köszönöm szépen, és akkor most, kedves nézők, idézzük Elvist, Komár László és a Skampoló együttes. One night with you, it's what I know, beg you for. Four things I'd please to prove would make my dreams come true. Just call my name. Help me my love to charm to heart. Only you and if I never been wrong. I know without it would make my dreams come true. Well, it's a long for the morning, the tune for the shore. So better get ready now, go get going. Don't you stab on my blue suede shoes. For my blue suede shoes, you can knock me down, sing in my face, slam my name all over the place. I don't ever think what you're gonna do, but I'm all.
suede shoes. Well, you can do anything just don't buy my blue suede shoes. Well, you can turn my horse, steal my car, drink my liquor for no cool job. Do anything, what you gonna do? But I'm all honey, let hold of my shoes. Well, don't you step on my blue suede shoes. Well, you can do anything just don't buy my blue suede shoes. Sure, better get ready now. Go, go, go. Step on my blue slip shoes. Well, you can run around, but it's over my blue slip shoes. And blue, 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 blue slip shoes. Blue, blue, blue slip shoes. Blue, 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 blue slip shoes. Blue, blue, blue slip shoes. Well, you can run the town, but it's over my blue slip shoes. De mindenhol vártak rám. E a legszebb hely nekem mindig Vegas volt, hó a fények, a bulik és a tánc. Engem a játék érdekel, a lelkem az ördögnek is megfelel. Itt nincs olyan, hogy veszíteni tudni kell. Viva Las Vegas! Viva Las Vegas! Bátran játszhatsz mindenhol, ide nem tud eljönni az éj. Figyeld meg, hogy mindig nappal van, és őrült módon pompázik a fény. Vár a blackjack, sporog már a rulett is, minden pénze zsetonokra cserélik. Szakadol a folyó és a üvöltik. Viva Las Vegas! Viva Las Vegas! Viva Las Vegas, mondom, elszáll minden gondom, beleszáll a pénz is, de mindig van remény. Viva Las Vegas, mindig itt élek 3 hétig, mindegy, hogy milyen napon érzem, hogy lesz, hogy rám talál a szerencsé. A torony szól, ne hidd azt, hogy mindenhol te fogsz nyerni, fontos, hogy mértékkel így áll. Itt a pénz a gazdát cserép, figyelj hát, hogy észnél legyél, vigyázz, ördög a király. Aztán, ha minden pénzét elnyered, lényegesen jobb lesz a helyzeted. Hotelokban játszhatod a herceget, sáv.